mai nap folyamán a Harsányi horgásztavon fogok horgászni, amely egyik kedvenc vízterületem. Nagyon sok kellemes emlék és élmény köt ide, hiszen itt sikerült megfognom eddig a horgász pályafutásom legnagyobb pontjait is. Az elmúlt évben, 2013-ban nem volt módom itt horgászni, viszont idén, 2014. szeptemberében ismét ellátogathattam erre a csodálatos vízterületre. Akkor 3 egymást követő nap próbáltam, teszteltem nagyon sok új csalit, etetőanyagot és végszerelékformát, aminek az eredménye 3 darab 20 feletti ponty megakasztása lett. Ebből 2 sikerült partra is segítenem, és sikerült eddigi új pontyrekordjaimat is felállítani. Megfogtam legnagyobb tükörpontyomat, amely egy 21,22 kg súlyú, és megfogtam a legnagyobb tőpontyomat is, amely 21,78 kg súlyú hal lett. Nagyon büszke vagyok ezekre a fogásokra, hiszen finom szerelékkel, féderbottal sikerült ezeket partra segíteni. Azonban pont az a 3 napos horgászat világított rá arra, hogy milyen jelentős mértékben megváltozott a harsányi horgászat, akár az elmúlt 1 év távlatában is. Amikor utoljára itt horgáztam, 2012 késő őszén, amelyről egyébként forgattunk is, akkor pont szembe a Keresztgáton horgáztam, akkor is sikerült sok szép halat fogni. Akkor bizonyára emlékeznek a kedves nézők, többször hangsúlyoztam, hogy a harsányi horgászat sikeres belépője a minimum 100 méteres dobás. Nos kérem, ez megváltozott, és ettől az évtől ki kell jelentenem, hogy ahhoz, hogyha valaki itt eredményesen akar halat fogni, minimálisan tudni kell dobni 120 métert. Miért távolodtak el a halak ilyen távolságba? Hát a harsányi horgásztó, mint ahogy most is látható, pedig őszi időszak van, teljes egészében tele van. Egy talpalatnyi szabad hely nincs. Körülöttem, mellettem is mindenhol horgászok vannak a vízparton. Ezek a horgászok elsősorban a bojlis technikát preferálják, és egymást túllicitálva, egymással versenyezve dobnak egyre távolabb és távolabb. Sőt, ezt ráadásul meg is tudják viszonylag pontosan etetni. Tehát itt most 130-140 méterre horgászó bojlis horgász az egyáltalán nem számít titkosságnak. Ha szeretnénk velük felvenni a versenyt, és azt a sávot meghorgászni, ahol vélhetőleg a legtöbb hal tartózkodik, akkor bizony kénytelenek vagyunk oda bedobni. Persze mindezek után joggal merül fel a kedves nézőkben a kérdés, hogy miért nem veszek akkor a kezembe én is egy bojlisbotot. Hát azért, mert a modern féderbotok ennek az elvárásnak is meg tudnak felelni, és képesek ilyen dobótávolságok elérésére. Ebben a filmben azokat a trükköket kívánom bemutatni, amelyek segítségével ön is elérheti ezeket az álomtávolságokat. Miközben bemutatom azt, hogy hogyan lehet a Harsányi tó nagypontjai közül is néhányat hologra segíteni. Titkon abban bízom, hogy ezek között ott lesz új személyes rekordom is. Időközben az eső is elerett, amely így ősszel nem meglepő, de hát ez minket horgászokat egyáltalán nem tart vissza attól, hogy vízparton legyünk, és ilyen körülmények közepette folytatom a bemutatót. Ahhoz, hogy ilyen dobótávolságokat el tudjunk érni, mint amelyről a bevezetőben már szó volt, mindenképpen egy olyan botra van szükségünk, amely ezeknek a feltételeknek maximálisan megfelel. Az új Team féderbotok közül a Mastercarp 420 XH típusjelzésű bot tökéletesen alkalmas erre a feladatra. Dobósúly tartománya 50-170 g, amely egy 100-120 g össztömegű kosarat gond nélkül repít 100 méter feletti távolságba. Érdemes a botnak néhány sajátosságát megismerni, hogy kiderüljön, mitől is alkalmas erre a feladatra. Elsőként a nyélhozt említeném, ami az átlagostól hosszabb, 57 cm. Ennek a megnövelt nyélhoznak köszönhetően kisebb lendítőerővel tudjuk sokkal könnyebben nagyobb távolságba bevetni a végszereléket. A következő legszembetűnőbb jellemzője a botnak az a megnövelt gyűrű átmérő, amely ráadásul precízen ki van mérve, hogy hol kell nekik elhelyezkedni annak érdekében, hogy mind dobáskor, mind pedig fárasztáskor tökéletes karakterisztikája legyen a bottestnek. Fontos megemlíteni, hogy természetesen mind a 3 különböző erősségű rezgőspicc megnövelt gyűrű átmérővel rendelkezik, amely tökéletesen harmonizál a bottesten található nagyméretű gyűrűkkel, így garantáltan nem fékezi a főzsinort. Ami viszont egyáltalán nem látszódik, de mégis kulcsfontosságú, az a bot alapanyaga. Ez IMT8 Power Carbon alapanyag. Ez adja meg azt a különleges karakterisztikát, azt a feszességet, amely segítségével könnyedén tudunk nagy távolságba dobni, de mégis élmény lesz vele a hal fárasztása. Megvan az első ponty. Nagyon nehéz megítélni itt Harsányban az első kirohanás után, hogy mekkora a hal.
némi túlzásra egy 10 kilós és egy 20 kilós hasonlóképpen viselkedik. A fárasztás utolsó fázisában, a part előtt akkor válik nyilvánvalóvá, hogy mekkora igazából a hal. Illetve, hogy említettem, a bevezetőben a rugalmas közegnek köszönhetően, a nyúlékony főzsnornak, a lágybotnak köszönhetően sokkal kisebb ellenállást érez a hal, nem küzd olyan vehemenciával, mint amikor ezt egy keményebb, lényegesen erősebb felszereléssel próbálják meg part felé kényszeríteni. Megérezte a part közelségét. Kicsit menekülőre fogta. Így látszik, hogy milyen szépen görbül dolgozik a féderbot. Nagyon jól tompítja a halnak minden fejrázását. Szép hal lesz szám. Szágban az első ponty. Még mindig küzd. Ebből is látszik, hogy a féderbotos fárasztás mennyivel kíméletesebb, és szinte észrevétlenül sikerült kivezetnem a part közelébe. Hopp, még a csali is látszódik. Igaz, már nem sok maradt az oldó csaliból. Ez egy küzdelmes nap. Nem lehet harsányban sem mindig minden dobásra pontyot fogni. Nagyon meg kell küzdeni minden egyes kapásért. De lám, előbb-utóbb sikerül megtalálni azt a csalit, azt a csali kombinációt, amivel partra segíthetők, és egy gyors futó erejéig kézben tarthatók. kg 80 deka, majd 11 kg az első hal súlya, és véletlenül az igazán ígéretes időszak még csak most kezdődik, hiszen ránk vár a szürkület és az éjszakai órák. Ez 120 métertől távolabb esett le. Hát ott sem jön hal, akkor sehol. Természetesen mit sem ér a legjobb bot a hozzáillő ósó nélkül. Én ezekhez a Team Feeder Special 5500M típus jelzésű nyeletőfékes ósókat választottam. Az órsók dobjára 20-as, míg erre pedig 18-as monofil főzsnort csévéltem. Sokan szerintem ott hibáznak, hogy túlságosan vastag főzsnorral próbálnak nagy távolságra dobni. Egy 25-ös, vagy ne adj Isten 30-as főzsnorral 10, 20, 30 vagy akár 40 méterrel is csökkenhet az elérhető dobó távolság. Tudom, hogy meghökkentő harsányban, a nagyhalak birodalmában, ahol akár 20 kg feletti hal is rogra akadhat, egy 18-as főzsnorral horgászni. De egy megfelelő fékrendszerű orsóval, amely a kritikus időszakokban is tudja a dolgát, egy ehhez párosuló rugalmas bottal és egy jó fárasztási technikával, tapasztalatból mondom, hogy némi túlzással bármekkora hal megfogható. De mindez egy nyílt, akadómentes területre vonatkozik. Persze a következő joggal felmerülő kérdés, oké, hogyha ilyen vastag vagy ilyen vékony a főzsnorunk, akkor hány óraosszáig tart egy termetes hal kifogása? A gyakorlat azt mutatja, hogy 15, maximum 20 percen belül a legnagyobb hal is partra segíthető. Még egy indok, amely a vékony főzsnor mellett szól, az pedig nem más, mint a dobótávolság további könnyed növelése. Teljesen azonos a két bot, teljesen azonos a két orsó, még a végszelék is. Egyetlen egy dologban tér el, az egyiken 20-as, a másikon 18-as főzsnor van. A vékonyabb főzsnorral ellátott orsóval akár 10 méterrel tudok nagyobbat dobni, mint a 0,2 mm-rel vastagabb főzsnorral ellátott orsóval. Tehát, ha minden méter számít, ez egy újabb érv, amiért érdemes használni. Azt a rendkívül nagy igénybevételt, amelyet az egész felszerelésnek el kell viselnie a dobás során, a monofil főzsnor nem bírná el. Ezért fonott dobelőkét kell használni. Én 19-es Power Pro-t használok, amely a bot másfélszeres hossza. Erre van felfűzve a végszerelék, amelynek az alapja egy 25, illetve egy 35 g-os pelletféder kosár. Mindkettő csúszóra van állítva, de csak egy bizonyos határig, egy felső ütköző pontig tud a szerelék csúszni. A 25 g-os változat annyiban tér el az eredeti gyári kiviteltől, hogy egy húzalólmot tekertem 2 bordájára. Ezzel a megoldással a 25 g-os kosárból 40 g-os lett,
amelynek köszönhetően még kisebb átmérővel, de kicsit súlyosabban úgy repül, mint egy lövedék. Na, ezzel további 3, 4 vagy akár 5 métert nyerünk egy hasonló, de mégis könnyebb 35 grammos kosárral szemben. Ráadásul ennek a két lesúlyozott bordának a további előnye, hogy amikor etetőanyagot töltünk bele, ha a csalit vissza akarjuk helyezni a kosárba, mindig biztosak lehetünk abba, hogy ez így ebben a formában fog a mederfenékre érkezni. Ha ide nyomjuk a csalit, biztosak lehetünk benne, hogy kioldódáskor az nem fog a kosár alá keveredni, vagy nem fog a bordákba beleakadni. Újfent jó néhány méterrel lehet a dobótávolságot növelni, hogyha a csali nem szabadon, dobáskor tekeredik, mint egy propeller, hanem vissza van töltve, vissza van nyomva a kosárba, és a végszerelékünk légellenállása ezzel is csökkenthető. Nemrég sötétedett be, és lám itt az újabb termetesnek ígérkező pontja a horgon. Sikerült már a parcéli zónába kihúzni. Pú, mekkora! Hoppá! És benne van. Újabb szép tükörponty. Ezúttal a nagy halibutpelet és a fluoronász kombinációja lelt gazdára. Ez igazán súlyos termetes. Gyönyörű tükörponty. Megtartani sem egyszerű. Hát ez már 15 kg bőven felül van, sőt, közel a 20-hoz. Mindjárt megmérjük és kiderül, hogy mekkora ez a csodálatos tükörös. 18 kg 96 deka, majdnem 19 kg. Mondtam, hogy lesz ez még jobb is. Igazam volt, még a sötétedés előtt, amikor bedobtam arra az ígéretesnek tűnő helyre. Mit mondtam? Na ezt nem húzz el, akkor semmit. Hát elhúzta. Már vastagon benne járunk az éjszakába. Az eső hol megáll, hol elkezd szemerkélni, az elnyő is állandó kellékké vált. Egyre álmosabb vagyok, nem sok választalat, hogy elaludjak. Egyre nagyobb csalikat teszek föl, annak érdekében, hogy hát ha sikerült tényleg az igazán nagyokat kiválogatni, kiszelektálni. Hogyha ezen kapás lesz, akkor az véletlenül már egy igazán termetes hal lesz. Bár egyértelműen a csali méretével nem lehet szelektálni a halakat, sokkal fontosabb inkább a csali íze, és hát a megfelelő hely, illetve az az etetőanyag, ami a kosárba kerül. Folyamatosan kísérletezek. A jól bevált alap prémium halibut etetőanyaghoz különféle aromákat teszek. Most egy kis flueszencia, fokhagyma mandula aromát, ismertem nevén ördögűző, ez a fantázia neve, ami választékunkban keverek. Ez az abszolút tömény változata ennek az aromafajtának. Igazán keveset kell hozzátenni az eredetőanyaghoz ahhoz, hogy egy nagyon markáns, kellemes íze, illata legyen neki. Egyébként az eredetőanyag már tartalmaz pelletpakkot, abból is a fagyos ponty fantázia nevűből tettem bele, hiszen ősz van, megyünk bele a hideg téli időszakba, ez az ízvilág, ez az aroma tökéletesen passzol ehhez a keverékhez. Ez kerül bele a kosárba. Nagyon bízok ebben, hát ha éppen ez adja most a hőn áhított nagy halat. Itt ugyanis minden dobásban benne van, akár egy kapitális példány megfogásnak a lehetősége is. Tökéletes dobás. Kellően távolra sikerült.
lassan, üregesen, komótosan megy, méltatlankodva rázza a fejét. Nagyon komoly súlyt érzek a végén. Ugyanakkor meg nagyon gyors a hal, amíg 8 is sikerült visszanyernem tőle. Ezt egy mozdulattal visszahúzta. Nem akarom elkiabálni, de közel van a 20 kilóhoz. Hú, mekkora hatalmas jószág. Nagyon nehéz. Az éjszaka kellős közepén hajnali 3 órakor érkezett. Hosszú csend után jött végre ez a gyönyörű szép tőponty. 20 kg 88 deka. Jól éreztem. 20 kg 88 deka. Ennek a csodás tőpontynak a pontos súlya. Fantasztikus. Nagyon boldog vagyok. Hajnali 3:30 van. Hát megjött az a hal, amire vártam. Hát ilyen fantasztikus halakat lehet fogni itt Harsányban, kellő kitartással és felkészültséggel. És még nincs vége a horgászatnak. A fédelbotos horgászat eredményességének kulcsa, hogy mi kerül az etetőkosárba. A kedves nézők az esetek döntő többségében azt látják, hogy 1 vagy 2 különböző fajta receptet kínálok konkrét megoldásként arra az adott vízterületre. Joggal merülhet fel a kérdés, honnan tudom én ilyen magabiztossággal azt, hogy az a keverék abban az időszakban biztosan működni fog. Nos, nincs ebben titok, 2 módon választom ki az adott etetőanyag fajtát, egy a sok éves tapasztalat alapján, akár szerencsés módon már első alkalommal belenyúlhatok, a második mód pedig, hogy szisztematikusan kipróbálom, letesztelem az adott vízterületen a különböző etetőanyag fajtákat. Így történt ez szeptemberben is, amikor ebben az évben először voltam itt, amelyről már említést tettem. Ekkor 3 egymás követő napon non-stop horgáztam, és több mint 15 különböző fajta etetőanyagot, és több mint 100 különböző fajta csalit próbáltam. A halak megadták egyértelműen a választ, hogy mely etetőanyagra és mely csali fajtára reagálnak a legjobban. Őket nem érdekli a marketing. Egy dolog érdekli őket, hogy amit felkínáltunk, az abban az időszakban az ízlésüknek megfelelő vagy sem. A horgászok a szoktató etetés során a különféle bojlik mellett a legnagyobb mennyiségben halibut peletet szórnak a vízbe. Ez a hal számára tulajdonképpen már természetes táplálékká vált, ezt fogyasztja a legszívesebben. Ha a halibut pelet ennyire népszerű a harsányi halak körében, akkor nem kérdés, hogy olyan etetőanyagot kell használni, amelynek legfőképpen ez az alapja. A haldorádó rendkívül széles etetőanyag palettáján ez is megtalálható, a neve Premium Halibut. Ez nem más, mint halibut pelet őrlemény, egy csipetnyi titokkal fűszerezve. Ez képezi az etetőanyagom alapját. Torony magasan a halak egyébként erre reagáltak a legjobban, minden különböző fajta etetőanyagot kipróbálva. Ezt tuningolom az évszaknak és az időszaknak megfelelően fagyospony pelettpakkal. Nincs más teendő, mint minden bedobás során 1-2 marékkal ebbe a kis keverő tálkába belehelyezni etetőanyagot, amit egyébként kifejezetten praktikusnak találok, ugyanis pont belepasszol, beleillik ebbe a kis vödörkébe, amelyre ráadásul légmentesen ráhelyezhető a teteje. Mindig kedveltem ezeket az zárt, kisméretű vödörkéket és tálkákat, ugyanis kis helyet foglal és rendkívül praktikus, amely pont az olyan kísérletező kedvű horgászoknak könnyíti meg a dolgát, mint amilyen én is vagyok. Tehát ebbe a keverékbe teszek bele 1 marék pelettpakkot. Ezek a finom pelletszemek tovább dúsítják magát az etetőanyagot, és a később érkező termetes halaknak is tartalmaznak finom falatokat. Ha úgy érzem, hogy nem elég tapadós, a nedvesség tartalma nem megfelelő, akkor egy kevéske vízzel még ezt néhány keveréssel be tudom állítani, illetve
különféle aromákkal is kísérletezek, annak érdekében, hogy felkeltsem a halak érdeklődését. A sok-sok próbálkozás után az aromakérdés is leszűkült. Ha csupán egyetlen aromára kellene feltenni az életemet, akkor az jelen pillanatban nem lenne más, mint az ördögűző fantáza nevű Fluo Essentia aroma, amely fokhagyma és mandula keveréke. Ahogy hűl a víz, sok éves tapasztalat és megfigyelés az, hogy a fokhagyma valamilyen más aromával keverve hihetetlen jól működik. Hát ezt tapasztaltam, és ezt igazolták vissza most is a halak. Ez egy nagyon tömény, sűrű aroma, nem kell belőle sokat rátenni, csak néhány pumpálás, majd ezt elkeverni. Egy dolgot sajnálok, hogy a tévé képernyőn keresztül még illatokat, aromákat nem tudunk átadni. Brutál erős, de nagyon intenzív, kellemes illata van neki. Hát nem csoda, hogy az egyre hűlő vizekben is ezt a pontyok garantáltan nem hagyják figyelmen kívül. Eddig 3 kapásom volt, nem helyesbitek 4, mert egy sajnos fárasztás közben leakadt. Azt vettem észre, hogy a kapások, azok a bedobástól számítva 1 órán belül minden esetben megérkeztek. Ez viszont 34 perc telt el a bedobás óta, hát ez volt a leggyorsabb eddig. Nem esett még szó a csalikról, nos ez az a kérdéskör, amelyben nagyon-nagyon bele lehet keveredni. Pedig egyébként logikusan végig gondolva sokszor sokkal egyszerűbb, mint azt gondolnánk. Hogyha a halibut pellet őrlemény és maga a halibut ennyire eredményes a vizen, akkor szinte adja magát, hogy mi legyen a csali. Nem más, mint halibut pellet. 2 különböző méretű pelletet választottam, az egyik átmérője 10-es, míg a nagyobbik 16 mm átmérőjű. Ezeket fűztem fel a hajszerelőkére. Azonban az is egy érdekes dolog, hogyha a vízterületen akár sok ezer hasonló szem található, akkor miért épp a mi horgunkat választaná a hal. Valamit még mellé kell tenni, amellyel kitűnik a csalink a hasonlóak közül. Ehhez tökéletesen illeszkedik a Fluo oldódó lebegő pellet édesananász ízesítésben. A sok-sok csali közül ebben az időszakban ez volt az egyik olyan, amelyel önállóan is tudtam halat fogni. Azonban, hogyha a kettőt kombinálom, egy olyan ütős csali kombinációt tudtam létrehozni, amellyel bármilyen méretű és fajtájú hal megfogható. Ahhoz, hogy az ideális csali kombinációt létre tudjam hozni, minden esetben a nagyobb méretű 16 mm-es pelletet használtam, de ebből egy kicsit levágtam, hogy csak kibalanszírozza a pellet csalimat. A pelletszemeket a csalizás előtt átfúrtam, ez a legvékonyabb 1 mm-es fúrót használtam, és úgy áll össze a csali, hogy egy fél szem ananászpelet, egy szem halibut pelet, ez kerül fel a hajszálőkére. 2 jelentéktelennek tűnő, de mégis nagyon fontos apróságra hívnám fel a figyelmet. Az egyik a hajszálőkén található, amely egy gumiütköző. Ez hivatott a pelletszem elcsúszását meggátolni, és rögzíteni oly módon, hogy az a lehető legszorosabban csatlakozzon a felette található lebegő oldódó pellethez. A másik pedig egy kis szilikon cső, amely azt a célt szolgálja, hogy megfelelő pozícióban tartsa a csalit, kellő távolságra a horogtól, illetve egy nagyon érdekes visszajelzést kaphatunk, hogyha ilyet használunk, ugyanis hogyha a hal erre rászívott, akkor minden esetben, és ezt kifújta, ez a cső felcsúszik a horog szárára a kötésig. Nem egyszer vettem ki a végszélékemet úgy, hogy az itt látható módon helyezkedett el a szilikoncső a horog szárán. Ez azt jelentette, hogy egy ponty a szájába vette, és ki tudta úgy fújni, hogy közben én kapást nem érzékeltem. De ez biztató jel volt számomra, hogy a csali kombináció tetszik a halaknak. A kibalanszírozott csali tökéletes, a horognak a súlya tartja lent a csali kombinációt. Nézd, a balost, ott van a jelentkező. Nem kímél minket ez a csendes őszi áztató eső, váltakozó intenzitással, de tulajdonképpen tegnap késő délután óta folyamatosan esik. No de hát hiába, no, ősz van. Viszont ami nem jó horgásznak, az jó a halfogásnak.
Ez látszik, hogy tűpont, ez nem adja egy könnyen magát, de szép vagy. És meg vagy. Bízom benne, hogy ebben a filmben nagyon sok olyan hasznos ötletet és praktikát láttak, amely segítséget nyújt a későbbi nagy távolságra történő fédelbotos horgászataik során, amely ráadásul nem csak Harsányban, hanem bárhol máshol megállja a helyét. Külön öröm számomra, hogy ez adta rövid, nem egész 1-24 órás horgászat alatt összesen 7 darab pontyot és 1 darab amúgy sikerült partra segítenem. Ráadásul ezek között volt egy igazán kapitális 20,88 kg súlyú, gyönyörű tőponty. Azonban ne felejtsék el a kedves nézők, hogy azok, akik Harsányba ellátogatnak, így sincs kolbászból kerítés. Előfordult az, hogy akár egy 1-24 órás, vagy akár több napos horgászat során kapás nélkül megúszták. Rendkívül nagy a nyomás a víztületen, tulajdonképpen ahogy a víz kiolvad és amíg be nem fagy, most már nyugodtan mondhatom, non-stop horgázták. Most is minden helyen horgászok tömkelege található. Egyre jobb technikával, egyre jobb csalikkal, egyre jobb felszereléssel érkeznek, amelyeket a halak megszoknak, kitanulnak. Tehát ahhoz, hogy itt igazán kapitális pontyokat tudjunk fogni, mindent be kell vetni annak érdekébe, hogy ezeken a sokszor megfogott és visszaengedett kapitális öreg halak eszén túl tudjunk járni. De lám, maximális felkészültséggel és jó felszereléssel ez nem lehetetlen. Ha tetszett, mielőbb próbálják önök is. Here we cut the tucker.